Kellemes délutánt, illetve most már inkább estét kívánok mindenkinek. Ez az Andrews City Live kedd esti Twitch adása, és ilyen értelemben azért gyűltünk itt ma össze, tisztelt hölgyeim és uraim, hogy megnézzük, hogy mit tud nyújtani számunkra az új angol pack, amely a Region Packs-szel együtt érkezett, a Region Pack harmadik és eddigi legjobban sikerült tagjának tekinthető, és nem mellesleg a legnagyobb is, mert hogy nem kevesebb, mint 7 giga. Na jó, egészen pontosan 6,8, de hát ez is egy eléggé termetes mennyiség, és én most már azon gondolkozom, hogy nem tudom, hogy milyen külső Winchestert, vagy milyen memóriát építsek még be a gépembe, de hát gyakorlatilag, hogyha most már minden Region Pack-et összeszámolok, akkor már most van 11 gigánk, ezt felszorozom, mondjuk még van pontosan 5 Region Pack, egy körülbelül 30 gigát fogja megdobni, hogyha minden Region Pack-et le fogunk tölteni. Itt van a mi kis Port Shadow városunk, ez a Port Shadow Ready One, ez 2024. július 25-e, amikor csak belenéztem és elképettem. Kezdjük is akkor ezt a Port Shadow-t. Aki szerette Port Shadow-t, annak felkészítem arra, hogy a látványa sokkoló lesz. Mindenképpen. Oh, I'm an alien, I'm a little alien, I'm an Englishman in New York. Oh, I'm an alien, I'm a little alien, I'm an Englishman in Port Shadow. Mert hogy tényleg nem nyúltam hozzá elég régóta, és úgy elszabadult ez a brutál nagy halálozási hullám, úgyhogy innét szép nyerni, ezt fogjuk a mai alkalommal megorvosolni. Az lesz az első dolgunk, hogy építsünk valamilyen fajta krematóriumot, illetve ezen kívül pedig temetőket. Mind a kettő van, egyrésztről krematórium van a francia packben, másrésztről pedig temető van az English packben. Hogy a halálozási hullámot csökkentendő, akkor leraknék pár francia krematóriumot. A helyzet az elég ijesztőnek tűnik, ráadásul még igen komoly veszteségünk is van. Az a baromi nagy szerencsénk, hogy egy bug következtében fölment a maximális 2 milliárd pénzre Port Shadow-nak a pénze, és akik látták a Port Shadow sorozatot, azok tudják, hogy ez miért történt, akkor egy ilyen, mondjuk így, hogy pozitív bug volt, ami miatt 2 milliárdra fölment a pénzünk, és ezért most ebből a szempontból kényelmes a helyzetünk, mert csak idézőjelben a halálozási hullámot kell kezelni, illetve majd szépen lassan, ahogyan Eurográdnál csináltuk, le kell faragni ezt a veszteséget. Tehát nem egy akkora para ez a helyzet, de mindenképpen krematóriumokkal kezdek, illetve az egyik személyes kedvencemmel, a temetővel, ami az új angol packkel együtt jött be, és nem azért a személyes kedvencem, mert hogy nagyon szeretném az ilyen skorpiós analógiákat, hanem azért, mert hogy ehhez templom is tartozik, a templomok pedig eléggé ritka madarak ebben a játékban. Erről pedig a flora tartalomban beszéltem, hogy miért, valószínűleg ennek vallási okai lehetnek. De most egyelőre bőszen építem a krematóriumokat, itt Florence-ben is, és gyakorlatilag minden más városrészben. És aztán majd ezeket úgyis le lehet zárni, de nem egy ökörára, tehát 15.500 a fenntartási költsége, úgyhogy egyelőre ezzel rendben leszünk, és hát itt pontosan az a lényege, hogy majd a végére egyrésztről ezt helyre fogjuk tudni tenni, legalábbis reményeim szerint, bár hát eddig mindig sikerül, másrésztről pedig meg tudom mutatni az új angol épületeket is, amelyből nincsen kevés, tehát körülbelül
Én nem számoltam össze, de itt 100-as nagyságrendről beszélhetünk, hiszen önmagában ez egyetlen egy region pack, ami tegnap jelent meg, 2 órás késéssel, mint ahogyan tervezték, mert voltak némi technikai problémák, utána nekem ma reggelre sikerült ezt letölteni, mert nekem is voltak némi technikai problémáim, de végül itt van az angol pack, szóval önmagában ez az egyetlen egy pack 6,8 giga, összehasonlítva a franciával, ami 3,9 volt, és a némettel is, ami 1,1 giga volt. Úgyhogy most akkor krematórium, illetve már mutatom is rögtön ezt a jó kis cuki templomos részt. Így néz ki. És egyébként ezt még ki lehet bővíteni kétszeresen is a temetőt. Úgyhogy ez szerintem rögtön egy olyan dolog, ami baromira jól néz ki. Jó, szerintem ezt most fölpörgetem, és akkor szépen el fogják hordani a halottakat majd a hullaszállító autók. És utána majd ezt meglátjuk, tehát szerintem Port Shadow város a legtöbbőtöknek ismerős, akik a YouTube-on követtek, hogyha ezt eddig nem tetted volna meg, akkor azt is Andrew City Life néven tudod elérni. Szerintem nézzük az angol épületeket, kezdjük sorrendben. A sorrendet azt úgy gondolom, hogy például van itt egy ilyen New Hillside-unk, és ide pedig lehet akkor rögtön ezt a low density housingot fölhúzni. Nem nagyon fogom túltolni a dolgot, már abban az értelemben, hogy nem nagyon fogom cifrázni, de azért egy pici kis fazonírozást azt mindenképpen kapni fog. Ide jöhetnek a low density rezidentálok, mert hogy ugye ezek nem fognak uralkodni a környezeten, és akkor a többi pedig majd ide fog rögtön kerülni. Vannak ezek a különböző ikerházak, vannak a teraszos ikerházak, bekapcsolom, hogy csak ez látszódjon, illetve vannak a nagyobb méretű mixed housing. Úgy tűnik egyébként, hogy commercialt azt megint nem kaptunk a region pack-kel, ez azért egy érdekes dolog, mert nekem van egy olyan érzésem, hogy ez inkább a fizetős kiegészítő lesz, amellyel majd ezt ránk akarják sózni, de lehet, hogy ez csak az én csúnya feltételezésem, valamint parkokat sem nagyon kaptunk. Oké. Mi a helyzet az egészségüggyel? Mert ezt rögtön megnézném. 1350 a kapacitás, 157 betegünk van, ez végülis teljesen rendben van. Ide nem nagyon akaródzik semmit rakni, de szerintem ez azért nem, mert még nem állt be rendesen a játék. Minden esetre kicsit gyorsabban is pöröghetné. Jó, mondjuk ez egy 107 000-es város, úgyhogy eléggé csigalassúsággal megy, de remélhetőleg meg fogjuk tudni ezt oldani. És akkor lehet, hogy mivel még nem állt be, megpróbálok ide egy 2 medium density-t, be is épül. Akkor ezek szerint még csak nem. Míg a végén kiderül, de zöld színt, hogy oda lehet építeni. Oké. És akkor nézzük így tovább ezeket. Ugye ez alapvetően egy amerikai, észak-amerikai típusú város, úgyhogy azért gondoltam, hogy ide nagyon szépen fognak illeszkedni majd ezek a házak. Aztán lehet, hogy ilyen lassú lesz, akkor betöltök egy másikat, mert ez eléggé brutálisan lassú, gyerekek. Na nem baj, lehet, hogy majd, hogyha kicsit jobban megszokta a törődést, akkor majd menni fog. Egyelőre az a helyzet, hogy nagyon-nagyon sok halottat kell elszállítani, de tényleg nagyon sokat, mindenhol a Hillsre várnak. Minden esetre azt már tudom, hogy itt New Hillside-ban, ahol eredetileg egyébként irodás negyedet kezdtem el építeni, ott kezdtek el ezek is épülni. 89, 92, lassan fölépül a dolog. Oké. Na.
addig akkor legalább tudom mutatni, hogy így néznek ki az új UK házak, ez az alapvető kertes ház, szerintem eléggé pöpec, eléggé részletesen kidolgozott, és ez bizony bármilyen városba beilleszthető, nagyjából, ha európai stílusról beszélünk, ha angol százról, akkor is be lehet ezt illeszteni, és azt kell tudni erről, hogy eddig a Region Pack-ekben, ugye 2 darab Region Pack jelent meg az angol Region Pack-et megelőzően, a német és a francia, tehát azt kell ezekről tudni, hogy eddig a Region Pack-ekben nem igazán volt kertesház. A nem igazán az arra vonatkozik, hogy apróbb sorházak azért voltak, meg kisebb méretű házak is voltak, meg például mondjuk a francia nagyméretű házak se voltak annyira nagyméretűek, legalábbis nem mindegyik, de kertes házak nem voltak. És ez az első olyan pack, amely kertes házakat is tartalmaz, de várakozáson felül teljesített, azt el kell mondani mindenképpen. Ez úgy tűnik, hogy újdonságként került be, ugye mert hogy most még egy frissítés is megjelent a játékhoz, ez pedig mai élmény, tehát le lehet így lakkolni az épületnek a szintjét, akkor nem fog 5. szintre fejlődni. Hogy ennek mi a gyakorlati jelentősége, az majd ki fog derülni. Nem olyan nagy különbségek vannak az egyes szintek között, inkább csak bővülnek az épületek. Tehát nem fogják alapvetően megváltoztatni a formájukat, mint történt az a City Skylines 1-ben, hogy valami teljesen más lett belőlük. Na, nézzünk egy kis teraszos alkotást is, közben pedig, és lehet, hogy az is lassítja egyébként a gémet. Kis kreációt is csinálnék ide, mert hogy most minden modot föltelepítettem, már azokat, amiket az eredeti Flora, illetve Core Shadow tartalomban is használtam. Welcome, Professor. So a housing shortage is bad for the people trying to move here, right? Humans are programmed to desire certain representations within ideological reward structures. These are entirely apart from the actual rewards in choice. For example, consider capital. One final question, Professor. Valami miatt megszoktam azt, hogy már teljes életnagyságba teszem ezeket a fákat. Yes, in the short term. I like the sound of that. But what we are discussing is the study of the statistical abstraction and its effect a medium házaknak az első képviselője. Most már elkezdett a népességünk növekedni, és valamivel most már gyorsabban halad minden. Jó, ez mod, amit itt lehet látni, viszont ide akkor be is építenék egy megállót. Sőt, ide ne építek be egy megállót, azért nem, mert itt nem jár a villamos, itt viszont jár. I'd rather wait an hour in traffic than have to start thinking about it megállót. all the time. Besides, if I did that, I'd never get anywhere. Ezzel még egyébként nekem mindig problémám van, hogy nem megfelelően rakja le ezeket, de most éppen jó. Ide. Nem. Így. Meg az édesanyád. Még egyszer. Ezt ne csináld velem, mert ha újra kell paraméterezni, hülyét kapok. Jó. Oké. Meg vagyunk. És vannak ezek a teraszos házak, ha nem is sorházak, de nagyjából ugyanakkora méretűek. Pont sorházakat nem kaptunk, azt a francia packkel kaptunk. És lassan épülgetnek a dolgok.
Közben pedig akkor ér ide, szinte kínálja magát, hogy 2 nagyobbat is fölhúzzak. De ez így nekem nem tetszik, hé. Csak ilyen kis picike. Na, akkor nézzük meg, mi történik, ha mediumozunk. Vagy esetleg inkább egy park. A franciával nem keverném, az angolok meg a franciák úgysem igazán csípik egymást. Ennek ugye elsősorban történelmi okai vannak, illetve mindegyik azt hiszi, hogy az ő nyelve a világon a legfontosabb. Ez az angolok esetében még mondjuk validabb, mint a franciák esetében, de hát Franciaországban meg ne szólalj máshogy, mint franciául, mert akkor csúnyán fognak rád nézni. Jó, akkor nézzünk még ide medium házakat. Igen, 1, 2, 3, 4, 5x3-as, és 5x3-as, és hát ide mondjuk egy kis ilyen kerengőt lehet csinálni. Csinálok ide akkor egy ilyen kis terecskét. Akkor most jöhetnek a padok. Illetve ez a jó kis gazebo. Egyébként a játékkészítők még ígértek nekünk majd különböző egyéb propokat. Azok a propok, amiket kaptunk, majd még ki fogják egészíteni. Legalábbis ez volt az ígéret. De mondjuk most egyelőre annak örülök, hogy van Region Pack. Nem akarom túl zsúfolni. Nézzünk meg egy olyat, hogy itt fognak tudni kajálni. Akkor ide lerakok asztalokat, és nézzenek oda! Hát ez eddig nem, ezt észre se vettem. Ez egy rejtett kincs. Egy kis bevásárlókocsi a UK csomaggal. Vannak még ilyenek esetleg? Ilyen propog. Hú, és mennyi? Bizonyám, hogy van. Például ez egy ilyen kerti tudiszerűség. Igazából ilyen szerszámos kamra. Egészen jó. Garden room, és így tovább. Bár egyébként valószínű, hogy leginkább ezek azért vannak benne, mert a mod miatt. Hogy a mod az minden ilyet, de akkor viszont a francia propoknak is benne kéne lennie, tehát nem biztos, hogy a mod miatt. Most ez egy nagyon jó kérdés, mert tényleg a Region Pack óta én nem telepítettem modokat, és most jutottam el odáig, hogy jó, akkor próbáljuk meg, hogyan működik modokkal. Itt be kell igazítani, és így már jó is lesz. Ez tök úgy néz ki ez a gazebo, mint ha valami mauzóleum lenne. Lenin mauzóleumának lelinóleumozása. És ide kellenének nekem még padok. Van már Find It módunk is, és hogyha tudni írni, akkor meg lehet nézni. Garden Bench, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Valami ilyesmit szeretnék, de igazából azért nem, mert ez olyan hülyén néz ki, de ilyen kerti padokról hallgassák a koncertet. Lehet, hogy nem is kell nekik semmi, igazából koncerten állni szoktunk. Meg vedelni a sört. Jó, akkor 1-2 padot lerakok, azt csókolom. Nem kell ezt túl tolni. Igen. És ide még pár díszítés elférhet. Például ilyenek. Mindjárt be is fogom igazítani rendesen.
Ne úgy nézzen ki, mint az ökörpisi. Meg még itt ez is. Jó, közben még ide kéne a középső részre valamit betenni. Hát igazából, mivel ilyen koncertrész, ezért simán jöhet valami, ahol tudnak enni, inni. Ezt még itt megfordítom, és akkor nagyjából most ilyen így fog kinézni. Ide megnézünk egy ilyenfajta medium density housingot, és szerintem azért ezek az épületek önmagukért beszélnek. Még kis helyes parkolót is kaptak maguknak. Ez a tipikus angol, viszont mégis szerintem gyakorlatilag bárhová jól beilleszthető. Közben a veszteségünk meg picit mérséklődött. De a halálozás még nem. Különösen itt a Shadow Core-ban vannak nagy problémák. Úgyhogy akkor még jöhettek krematóriumok. Aki nem látta volna, megmutattam ezt az új francia krematóriumot is. Már el is indult a hullaszállító autó, és egyébként meg föl is fejleszthető. Ez több test befogadását teszi lehetővé. Jó, hát itt kell rendet csinálni, illetve a belvárosban. A külvárosban már úgy nagyjából rendben vannak a dolgok. Ez egyik kedvenc részem. Ennek úgy örültem, hogy sikerült szépen megcsinálni. Ez a 2-ös villamos végállomás, ahol a 3-as és a 2-es villamos is találkozik, itt megfordulnak, és utána mennek is tovább. De elképzelhetőnek tartom, hogy ezt még tudom fokozni, és ide akár behozhatunk még egy villamost, mert hogy egyébként ugyan itt van metró, de hogyha a New Downtownon keresztül elmegyünk akár erre Bradford felé, ami kevésbé kiszolgált, itt is van metró, de nem az igazi, akkor lehetne egy új villamost is építeni. Jó, tegyük ezt meg, akkor kezdjünk el egy új villamost építeni. Merre is megyünk? Erre megyünk. Neked nem kell, hogy legyél. És így itt lesz a 2-ös villamos végállomás. A tököm ki van egyébként ezzel, hogy állandóan ezt erőlteti, hogy itt legyen a vége, mert nem ez kéne, hanem úgy kéne, hogy rendesen menjen egy kört. Mert annak van értelme igazából. Azért van ide ez a visszafogás beépítve, vagy nem is visszafogás, visszakanyarodás. Aha. Itt pedig még probléma van azzal, hogy túlságosan éles a kanyar. Ez semmi probléma, mert hogy itt viszont van helyünk, amivel ezt meg lehet oldani. És akkor itt viszont ezt vissza lehet szedni. Jó, így most már jó lesz. És hajrá, hajrá! Ezzel itt meg vagyunk. Itt látom, hogy van még egy villamos végállomás. Egészen ellátott akkor a villamosok szempontjából ez a környék. Sőt, itt 2-ös végállomás is található, mert az 5-ös, 6-os is itt végállomásozik. Akkor ezt be lehetne ide kötni, vagy azt is lehet mondani, hogy akkor menjünk el erre a part felé.
Ma lehet túl sűrű is lesz a villamos. Nézzük csak, itt a Prospect Elementnél van még, a Nostrand Hillnél is van, illetve Bradfordnál is van, és szeretném így New Downtownról elvezetni Bradford irányába. Itt van egy ilyen kerengő, akkor itt most több lehetőség van. Ugye a pirosak a buszok, tehát az nem a villamos a sárga. Viszont ez itt mondjuk egy értékes rész. Jó, akkor a következő lesz. Tehát itt eljössz mellette, itt ezek ilyen stékszerű dolgok lennének, legalábbis azt akarja imitálni. Utána itt be fogsz kanyarodni, ehhez kibővítjük az utat. 1, 2. Igen, itt ezt nem fogja engedni, de azért nem engedi, mert itt van ez a kis valami. Nem baj. Viszont, hogyha ezt meg eltörlöm, úgysem lesz igazán jó. Na várjunk. Ez sem engedi, a következő lesz akkor. Komplex problémára komplex megoldást kínálunk. Az lesz, hogy ezt a parti részt, ezt megpróbálom levenni, csak próbálnám. Ezt itt kiveszem. Kicsit kibővítem, annyira, amennyire csak szükséges. Nem akarok már több területet elvenni a tengertől. Összekötöm, és megint összekötöm. És itt ezt, hogyha ki tudom bővíteni, még mindig nem, de nem probléma, akkor most azt csináljuk, hogy rögtön az elején ezt kibővítjük, mert hogy tudniillik csak ilyen típusú úton tud menni a villamos. 1, még 1, na várjunk. Próbáljuk meg ezt akkor így, akkor ennek itt áldozatául fog esni ez a part. Tetszik vagy sem. Na. Aha. Jó lesz ez, csak picit meg kell annyira. Le, és így. Hát érdekes lett, olyan érdekes lett, de most nem nagyon tudtam más csinálni. Ez már eleve nehéz volt így beerőltetni, de így aztán most még kevésbé. Várjunk. Próbáljuk meg ezt valahogy így, és így, és így. Nem mondom, hogy nem lesz oda így a forma. Nem vagyok nagyon boldog tőle, de most akkor a közlekedés lesz az első, aztán majd valamit kitalálok úgyis. Itt ezt nem lehet, de össze lehet kötni. Így, most leveszem ezt, és akkor most jöhet végre a villamos. Aktuálisan egyébként akár így is bemehettünk volna, de mindegy, akkor most már dupla vágány lesz. Itt van az igazi nagyvárosi élet, erre jöhet, itt bekanyarodik, itt randevúzik a metróval, és akkor innét kéne még tovább húzni ezt a dolgot, méghozzá Bradford felé, amely Bradford egyébként mindjárt kapni is fog új házakat. Természetesen új UK házakat. Itt van maga a Bradfordi városrész. Ezt leveszem nullára, a magasságot.
és mindjárt mutatok valami nagyon szépet, amely az új angol stílusú lakótelepi házakat fogja jelenteni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 3, 4, 5, 6. Ja. Oké. Ide pedig akkor, mivel úgyis úgy alakult ki a zónázás, mindjárt beteszek, ez mondjuk 6x5-öset tesz lehetővé, ami csak 5x5-ös lesz, de ez igazából nem baj, mert akkor itt is tudok egy 5x5-öset létrehozni, és akkor legalább valamelyes szimmetrikus lesz. De pedig jöhetnek simán a medium házak. Ez meg eléggé csálé így, most már ez így fog maradni, kicsit segítünk az úttal, ide viszont már nem fogok tudni tenni utat, nem baj, akkor levédjük így, és ez jöhet tovább is. Na, pörögjünk. És akkor szerintem ide fog bejönni a villamos, és Bradfordnak a keleti részébe. Itt teljes angol negyedet ki lehet alakítani, erre egyébként bőven meg is van a kereslet. Ide szerintem egy híd jobban el fog férni, meg a 3D város tervezést én mindig jobban is szeretem. Ezek egészen jól néznek ki. Az még jobb lett volna, hogyha egy irányba sikerül épülniük, de azért így is el vagyunk vele. Számomra ezek az épületek egyébként jobban mutatták bérházak képét, mint hogy normál, rendes, high density, residentál legyen, bár a bérház is high density residentál, most pedig akkor fejezzük be a Downton Bradforddal összekötő villamosvonalat.
És akkor itt lesz a vége. Na jó, akkor create a new line. De mocsok lassan. Nem. Ezt nekem ide kéne. Ez az anarchi mód, ez csak bekavar. Már most utálom. Ez valami baromi lassú, ahogy kijelöli. Oké. Meg vagyunk. Megmutatom a kicsi villamos remiszt. Igazából mindegy, hogy hova rakjuk le, de talán mondjuk ide lerakjuk. Ez egy letöltött villamos remíz, és szerintem tök jól néz ki. Egyébként összesen 8 villamost tud befogadni, és nem is bővíthető. És lehet, hogy ez egyébként itt mind be is fogják ezt foglalni. Jó van, akkor építek még egyet. És mi bajunk lehet. De nagyon jó, mert körülbelül harmad akkora, mint a nagy villamos reméz. Változtassuk meg a villamosnak a színét. Mondjuk van már ez a barackvirág, menjünk el egy kicsit ebbe a pirosasabb színbe, de ne legyen teljesen piros, mert itt a buszok a pirosok. Az a jó hírem van, hogy kezd elmúlni a halálozás, pénzük is már kezd helyre jönni. Ez a villamos megvolt, és amit még én szeretnék, ugye ez egy annyira korai City Skylines játék, hogy még például magas vezetésű metró sincsen, tehát egy-két dolgot szeretnék átépíteni magas vezetésűre, például mondjuk ezt a metró állomást, ezt mondjuk talán nem is, meg egyébként úgy is alakítottam ki, hogy jó legyen ez magas vezetésben, de talán ezt a New Woodside-it, ezt át lehetne építeni. Thanks, Jim. We'll be back. Magas vezetésűre, csak hogy megmutassam, hogy így is működik. Overground, no. Itt van, elevated. Igen, ez lesz az. Amiben akár egyébként a dupla is elférne. Igen, mert ez itt lejön, aztán fölmegy, szóval jobb lesz ez, hogyha tisztán egy magas vezetésű lesz, és bőven elég nekünk ez a Small Elevated Subway Station, de akkor meghúzom úgy, hogy itt legyen egy közepe nekie, igen, így, akkor most már jó lesz. Jó. Igen. Sikerült. Ide jöhetnek üzletek. Jó, újra kellett indítani a cuccost, mert hogy az energiamód okozott némi kis galibát. Na. Apa, szóval. Attól, mert fölemeltem ezt a dolgot, még nyugodtan végig mehetnél. De ha nem, akkor szépen én ki foglak húzni. Például ide. Egyszer. Most már csak a visszafele kéne, hogy meglegyen. Na, szóval megjelenik az Urban Promenade december 2-án, ami egyébként tök jó dolog. Úgyhogy lesz egy fizetős DLC. Az egyéb fizetős DLC-ket pedig úgy ígérték, hogy még van egy Modern Architecture. Jó, egyébként szerintem majd el fog ez ide jutni. Most valami miatt itt végállomásozik, de jó van, akkor kihúzzuk. Ez az. Oké, és akkor most így. Jó, egyébként meg mennek is a metrók. Na, nagyon kíváncsi leszek, hogy mi lesz majd az új DLC-be, milyen kontentek lesznek.
Jó, most idáig megy ki ez a New Rise Yards-ra, hallgat, ez gyakorlatilag egy ilyen modern gyártelep, még egyébként megnézem, hogy van-e signature buildingem, de nincsen, mert ez egy iparváros, már gyakorlatilag ugye itt minden signature buildinget megépítettünk, amit lehetett. Egyébként a gyáripari signature buildingeket, ezek a nevezetes épületek a legkönnyebb megépíteni. És még itt lerakok egy párat. Elég messze van mondjuk, de nem baj. Na nézzünk még akkor pár épületet. Egyébként azt is tervezem, hogy amint megjelenik az Urban Promenade, abban a pillanatban akkor csinálunk egy Twitch adást erről, ami lehet, hogy egy ilyen rövidebb lesz, tehát ilyen maximum másfél óra, az is lehet, hogy csak fél óra, attól függ, hogy mennyi content lesz benne, viszont akkor úgy helyből be fogom mutatni az új épületeket. Itt most elég sok új épület van egyébként ebben a UK packben, úgyhogy építkezzünk, még lássuk, hogy hogy fog ez kinézni. Most ezt megpróbálom így rendesen lesorjázni. Így. 180 fok? Hát majdnem. Jó fog. Beteszek egy parkot. Nem fog annyira nagyon csálén kinézni. Mondjuk egy nagyobbat. Hol tartunk? Most 444. Egy park. Ez jól néz ki. És ez ráadásul hosszabbítható is. Így. Putty és putty. És nem fogom nagyon túltolni a dolgot. De akkor már mind a 4 fajta fa típussal. Kiélem magam, hogy amerikai városról van szó, és akkor jöhetnek az amerikai fák is. Szépen. És ide pedig multikulti jegyében akkor jöjjenek az angol házak. Hát én szeretem az ilyen nagyokat. Itt a mellé már nem teszek le, még esetleg egy 2, 4, 5, 6, az már mondjuk úgy túl közel van. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 3, 4, 5, 6. Amúgy egyébként biztos, hogy túlságosan óvatos duhajként építem ezekkel, de ez már egy ilyen megszokás. Jó. Ezért jön. Ilyen fajta változatban. Ilyenkor, amikor ezt a festőeszközt használom, tehát több fát rakok le együttesen, akkor úgy szoktam, hogy mindenfajta méretből legyen, mert az is növeli a változatosságot, és úgy, hogy minél több fajta legyen, tehát akkor 2-3 simán rá lehet ereszteni. Na pörögjünk, gyerekek. 15 milliárd már vesztettünk, de igazából, mivel 1.985 millió pénzünk van, ez nem akkora nagy probléma. Kellene nekünk valamilyen olyan épület, ami esetleg rendőrség, tűzoltóság vagy kórház. Kórház úgy látom, hogy nem, ráadásul 67% az egészsége az embereknek, esetleg egy kicsi klinika. Jó, azt megmutatom legalább. Ez a UK Medical Practice, ez is teljesen jól tud működni.
Ez a klasszikus vörös téglás ház, lehet még kiterjeszteni a hatáskörét ennek, illetve lehet az is, hogy több beteget legyen képes magába fogadni. A kiterjesztett hatáskör jöhet, a több beteg egyelőre még nem szükséges. Megint megépültek ezek a kis ciki házak. Jó, menjünk át Florence-be, mert hogy Florence-ben volt először az, amit úgy neveztünk, hogy vegyes építkezés, és Florence szomszédságában, de Bradfordon innen a kettő között létrehoznék egy új városnegyedet, ami a florenci elveket, hogy így mondjam, folytatná, vagyis ez a vegyes építkezés, heterogén város tervezés. Mondjuk akár ezt lehetne itt is, mert itt amúgy is van villamos, ez a későbbiekben még meghosszabbítható, és akkor ide lerakok egy komplett új negyedet. Ez itt. Visszavonjuk. Egészen idáig. Meg ezt is. Ez már itt nem Florence. Ide fog jönni az új negyed. Cooper Crest. Ez is olyan rossz egyébként. Legyen Cooperville. A Cooper az ilyen amerikai hangzású. Mert hogyha angol, English. Nem is tudom, most hirtelen angol hangzású nem jut eszembe, pedig hát akár lehetne. És legyen, ahol még nem voltam, legyen Glasgowville. Azt nem tudom, miért ilyen baromi nehéz görgetni ezen. Jó, vagyunk. Thanks for joining us today on Deluxe Relax. Ide jön a fő Always út. remember to always sit up straight Úgy because you never nagyjából. know when someone's Ez watching. egyébként And ki you is always wanna make a good bővíthető, ha impression. már Stay főútról tuned. van szó, sőt, osztott pályás. That's right, Glenda. We're joined Lesz a today by an történet. expert guest, És akkor most jön a heterogén angol negyed, ami gyakorlatilag minden belefér, és ahogyan itt Florence-nél is lehet látni, ez nem a saktábla-szerű történet, talán csak a szélei lesznek ilyen saktáblásak. I like the sound of that. But what we are discussing is the study of a statistical abstraction and its effect on the human. Thank you, Próbáljuk meg Professor. ezt It is a így. question of priority. A későbbiekben majd, hogyha kiterjeszkedik a villamos, hogy hosszabb lesz, akkor majd ezt úgy is And you know what that means, folks. It means we're not cutting things close enough. változtatni fogom, de akkor maradjanak így a határok. That's right. You could almost say it's too much of a good thing. Or we could say that we're enjoying a positive trade balance and the És economy is még booming. itt is meg More kell ezt aftermath. építeni. Abból a szempontból elég hálás lesz ez a Glasgowville, hogy itt mellette két helyen is van sín. Villamos az még nem megy rajta, de azért nem megy rajta, mert hogy még nem volt rá szükség, viszont lehet hosszabbítani. Tényleg 116 000-en vannak a városban, az már nem kevés. Én irigylem egyébként azokat, akik olyan erőgéppel rendelkeznek, hogy még a 200 000-es is megy, vagy a még több százezres, hát akár milliós városokat is lehet látni. Na de akkor itt most elkezdjük lepakolni a dolgokat. Ide még beteszek egy ilyen vezető utat. Ugye azt megtanultuk, hogy az úgynevezett collateral roadsok, mert ezeket így hívják, gyűjtőutak, azokhoz túlságosan sok kapcsolatot nem csinálunk, mert lehet egyébként ez is túlságosan sok. Úgyhogy itt le lehet ezt nyesni. És hát mondjuk
ez alapvetően meg fogja azt határozni, hogy hogyan fog ez majd kinézni, de nem lesz ez rossz. Még akkor is, hogyha elsőre esetleg úgy tűnik, hogy ez kaotikus, de nem lesz ez rossz. Na akkor kezdjünk neki. Tehát sima UK házzal indítok, de jöhet egy kis teraszos ház. Jöhet természetesen medium ház is, és mivel úgyis lesz itt bőven ember, ezért jöhetnek a mixed housingok is. Nem igazán tudjuk jól fordítani, az a lényeg, hogy üzlet is egyszerre, és lakóház is egyszerre. Ennek következtében a mixed housing az, ami gyakorlatilag soha nem megy tönkre, mert hogy mindig ki fogják tudni fizetni a lakbért. Mert hogy abból tartja fönt magát a ház, amit megtermel az eladásokból. Az Egyesült Királyság lakóházai egyébként 6 csoportba oszlanak, tehát vannak ezek az egyszerű low density rezidentálok, ezek is low density rezidentálak, de ezek inkább már az ikerházak. A fél iker, vagy hát ikerházak tulajdonképpen, tehát azt lehet mondani, hogy ikerházak, ezek a teraszos házak, illetve vannak a különböző mixed housingok is, és egyébként ne csak UK jöjjön ide, nyugodtan jöhet ide egy sorház is. Ugye ezt már mondtam, talán pont ebben a Podshadow tartalomban mutattam korábban a YouTube-on, hogy a különböző sorházakkal jól ki lehet tölteni a rendelkezésre álló teret. Így működik most a fúziós konyha. Medium density, így ahogy esik, úgy puffan tulajdonképpen, és úgy lesz jó is. Hányszor hány a shape rate? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 4, 5. Igazából akár még tengerparti házakkal is keverném, azzal sem lenne probléma. Ja, és vannak signature buildingek is. A signature buildingek a UK-nál, vannak a signature buildingek, azok szinte kizárólag a commercialok közül kerültek ki, tehát van itt supermarket, hotel, ilyen pub, klasszikus angol pub, mekkora ez a supermarket, jó, lerakom mondjuk ide. Ez így nagyon ronda. Na. Most már igazából teljesen mindegy, hogy hány tapasztalati pontot gyűjtünk, mert ez a város már megapolis szintjén van. Tehát igazából ennek jelentősége már itt nincsen. Mondhatni már csak a dicsőségért megy, meg azért is, hogy azért helyreállítsuk a városnak a profitabilitását. Íme egy tipikus angol szupermarket. Nektek hogy tetszik? Írjátok meg kommentbe. És még kiadásra vár. Nem baj, mellette egyáltalán beépítkezünk. 6x6-osokkal. Nem mindegyik stílus mutat jól heterogénen. Majd meglátjuk, hogy ez hogyan fog kinézni. Egyelőre egyébként nem rossz, van egy változatossága a dolognak. De ez nagyon tájidegen. Ide inkább beépítek egy signature buildinget. Akár ez a hotel is teljesen el fog menni. Igen. És rossz. The Country Hotel. Alakítsuk akkor tovább ezt a brit negyedet, valamint teremtsük meg az itt található villamossal a kapcsolatot is.
egyébként összességében igen, ezzel a heterogén beépítéssel is A működik severe a dolog. hailstorm is approaching. Damage to crops and property is expected. We urge citizens to stay inside until the storm has passed. De ez annyi fajta épület, hogy ezt tényleg ki kell tapasztalni. Tehát ehhez idő kell. Nézzük egy ilyen homogén beépítést is. Valahova a kocsmát azt még leraknám. Itt van például ilyen sarokkocsma. Ez. De végig jöhetnek ezek a mixed housingok. Van villamos kapcsolat, ez alapvetően jó. Már csak valahogy a buszt kéne megoldani. Ugye, itt ez a busz, ez a kék busz, ez fölmegy ide, de ez igazából ilyen városnéző busz, amit azért hoztam létre, hogy tudjak belőle egy videót csinálni. Ó, hú, ez így még jobban néz ki, mint heterogén módon. Jó, nem baj, akkor ezt is kipróbáltuk, és ez így jó fog kinézni így. Tetszik. Na várj, közép be lehet fásítani. És az eső az csak esik. Most megfogom és besötétítek, és azzal fogunk elköszönni a mai naptól. Ez mindig egy idő, amíg beáll. Decemberi hóviharban. Amúgy azt megnézném még, hogy ezt az új villamost hányan használják. 14%-os a kihasználtsága, tehát egyáltalán nem rossz. Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve. Jelen pillanatban lehető legjobbnak tekinthető. Nyilván ezek változnak, de úgy tűnik, hogy ez eléggé vezet, első-második helyen van. And me, Sarah. Did you see the traffic on the way in? I love traffic. És most már azt legalább el lehet mondani, hogy sikerült legyőzni a halálozási hullámot. Hát a pénzünk az még nem tökéletes, azt nem mondanám, de a többi az már úgy nagyjából rendben van, itt még fölgyűlt a szemét. I put it on auto return. It's back home already by now. Oh, that's too bad. Don't worry, you'll get your chance. Say, can I catch a ride home? I just have a couple errands. Sure, no problem. Igazából ide még lehet egy kicsit szennyezni a környezetet. Ennek kell egy transformátorállomás is. Ebben van ez a jó kis francia transformátorállomás. Ezzel azt meg lehet oldani. Kicsit hülyen néz ki, hogy kijön és rögtön be is megy, de most ezt engedjük el. Most pedig akkor nézzük, hogy mi várható a jövőbeni City Skylines tartalmaknál, mert hát eléggé összetorlódtak itt a tartalmak, ami igazából jó, mert hogy eléggé sok újdonságot kaphattunk, még én is igazából le vagyok maradva. Ugye múlt hétfőn, november 25-én jelent meg az angol pack, 26-án készítettem a Twitch-en ebből tartalmat, és akkor ennek egy rövidített, megvágott, fölturbózott változatát láthatjátok ma december 2-án. De közben december 2-án, vagyis a mai nap, ahogy ezt a videót látjátok, már megjelent a 2 darab új fizetős DLC, az Urban Promenades és a Modern Architecture, amelyek mindegyike fantasztikus épületeket ígér.
Úgyhogy én most azt döntöttem, hogy ez volt a hétfői City Skylines tartalom, de a lehető leghamarabb igyekszek csinálni a Twitch-en, amit majd aztán a YouTube-ra is át fogok emelni, egy tartalmat ezekről a fizetős content creator packekről is, vagyis egy várost nagy valószínűséggel Center Hill-t fogok fölturbózni ezekkel az épületekkel, úgyhogy pár napon belül, vagy akár még rövidebb időn belül ezt is látni fogjátok. Ez nyilván a munkámtól és az elfoglaltságomtól is függ, mert hát a munka az nem veszi azt figyelembe, hogy mennyi új City Skylines tartalom van. Most hétfőn, kedden és szerdán reggel és este is dolgozok, úgyhogy majd valahogy ezeket bele fogjuk sűríteni. És akkor ezzel még nincsen vége a City Skylines tartalmaknak, mert hogy Flora városát lassan kipörgetjük, és el fogunk kezdeni egy vadonatúj város. Én eddig az összes Content Creator packek közül, már a Region packek, Content Creator packjei közül a legnagyobb fantáziát a brit épületekben látom. Nem is igazán sikerült teljes körűen, bár nem is ez volt a cél, hogy teljes körűen bemutassam az angol packet, mert tényleg rengeteg épület van, úgyhogy arra gondoltam, hogy december közepe vége fele egy teljesen új várost fogunk kezdeni, és akkor az lesz a rendes hétfői City Skylines tartalom, méghozzá angol-brit stílusban, és akkor hétről hétre ezt a várost fogjátok majd látni a rendes hétfői City Skylines 2 tartalomban, ahogy növekszik, gyarapszik, de egy teljesen megújult koncepcióval, ahhoz képest is, amit Port Shadowban, illetve Flora városában, vagy akár a Twitch-en, Eurográdban láthattatok. Ezzel összefüggésben pedig folyamatosan lehet szavazni a közösség fülön, a YouTube csatornán, hogy az új városnak vajon milyen nevet is adnátok, és akkor, ahogyan Flora városánál, én így fogom majd elnevezni a várost, ahogyan a többség dönt. Egyébként jelen pillanatban az egyik jelölt erőteljesen vezet, nem is gondoltam, hogy azt fog vezetni, de majd ez még úgy is kiderül, úgyhogy bátran szavazzatok. Köszönöm szépen mindenkinek a figyelmet, ez volt a hétfői City Skylines 2 tartalom. Ha tetszett a videók, akkor kommentel, lájkkal, feliratkozással, illetve a videó megosztásával ezt jelezzétek, és a lehető leghamarabb jövök a 2 fizetős Content Creator Pack tartalmával egy már létező városban. Mindenkinek kellemes hetet, addig is találkozunk a legközelebbi videóban, sziasztok!